A magyar cigánypecsenye túl egyszerűnek tűnt egy népszerű francia gasztroműsor számára. A híres műsorban egy különkiadás kezdődött, amelyet a magyar konyhának szenteltek, mivel az utóbbi években egyre nagyobb érdeklődést vált ki világszerte. A műsorvezetők és a nézők elvárásai különösen magasak voltak. De amint a képernyőn megjelent a cigánypecsenye képe, az étel, amelyet be kellett mutatni, a műsor résztvevői megdermedtek, majd nevetésben törtek ki. Ez lenne az a híres étel. Hol van a grandiózusság, mint egy sült libánál? A stúdióban mindenfelől lekicsinő szavak és gesztusok hallatszottak. A korábban várakozással teli légkört a csalódottság váltotta fel. De ebben a pillanatban valami olyasmi történt, ami teljesen megfordította a műsor menetét. A színpadon egy valódi, magyar piacról származó sütőbódé jelent meg, mellette pedig egy férfi, aki a meleg lámpák fényében csendesen izzította a parazsat a grillen. Amint elkezdte sütni az első szelet húst, a nevetés elcsendesedett a stúdióban. Mi történt, és hogyan hódította meg a magyar cigánypecsenye az elismerést? Tudjuk meg együtt. Ez a történet egy híres francia kulináris műsorban, a Világ ízei címmel történt, amely különböző országok gasztronómiai kultúráit mutatta be a nézőknek, és kötelező néznivalóvá vált minden francia ínyent számára. Ezúttal a forgatás helyszínéül Magyarországot választották. Amint ezt bejelentették, a stúdiót izgalom fogta el. A műsor résztvevői megvitatták Magyarországról alkotott elképzeléseiket, gulyásleves, töltött káposzta, pörkölt, palacsinta. Mindenki kifinomult és bonyolult ételeket várt az országból, amelyet a kelet rejtélyes kulináris lelkének neveztek. De a hangulat hirtelen megváltozott, amikor a stúdió hatalmas képernyőjén megjelent az étel neve. Latin betűkkel ez állt rajta. Cigánypecsenye. Cigánypecsenye, magyar piaci étel, magyarázta a műsorvezető, Pierre. Egy pillanatra csend lett a stúdióban, majd kuncogás és suttogás hallatszott. A franciák számára a sült hús egy olyan étel, aminek nagynak, lenyűgözőnek és étvágygerjesztőnek kell lennie, legyen szó sült csirkéről vagy karácsonyi libáról. Számukra egy egyszerű szelet hús csupán előételnek tűnt. Ráadásul Pierre vicce csak olaj volt a tűzre. Ez a magyar pecsenye valahogy egyszerűcskének tűnik, szavai gyorsan elterjedtek a stúdióban. Még a közönség soraiban ülő nézők sem tudták visszatartani a nevetést. Néhány vendég vállat vont, mások tágra nyílt szemmel bámulták a képernyőt. Mindenki értetlenül állt, miért éppen a cigánypecsenye, és hűvös kíváncsisággal nézték a képernyőt. Pierre, érezve a feszültséget a stúdióban, erőltetett mosollyal folytatta a műsort. Abban a pillanatban a légkört csalódottság, értetlenség és megvetés hatotta át. Úgy hallottam, a cigánypecsenye egyfajta lélekétel, amit a magyarok nagyon szeretnek. Pierre szavai csak arra késztették a műsor résztvevőit, hogy a fejüket rázzák. Ekkor Pierre úgy döntött, hogy elmeséli a cigánypecsenye történetét. A cigánypecsenye egy sok éves múltra visszatekintő étel, amely a vándorló roma közösségek körében gyökerezik, és elterjedt egész Magyarországon. Kezdetben a szegényebbek és a vándorok étele volt, majd a városokban is népszerűvé vált, a piacok és ünnepek elengedhetetlen részévé válva, különösen azután, hogy a sertéshús széles körben elérhetővé vált. A piaci sütödék minden sarkon megjelentek, és a cigánypecsenye mindenki által ismert étellé vált. Amikor Pierre befejezte a történetét, az egyik vendég megszólalt: értem, hogy ez egy történelmi étel, de hogyan lehet ez a kis szelet hús lélekétel? Nem túl lenyűgöző. Szavai nevetést váltottak ki a stúdió egyik sarkában. A cigánypecsenyével szembeni megvető légkör nem múlt el. De ekkor a színpadon megjelent valami, aminek mindent meg kellett változtatnia. Ez egy igazi piaci sütőbódé, egyenesen Magyarországról szállítva. Jelentette be Pierre. A valósághű hangulat, mintha egy budapesti vásárcsarnok sarkát hozták volna a stúdióba, minden tekintetet magára vonzott. A grill mellett nyugodtan állt egy férfi. Ő volt Szabó László. A cigánypecsenye nagymestere,
több mint 40 éves tapasztalattal. Még fiatalon kezdte a szakmát, és folyamatosan csiszolta tudását. Miután híres éttermekben dolgozott, saját vállalkozásba kezdett, egy kis grillpulttal indítva, amelyet egy legendás hellyé tett, ahová sorok álltak. Szabó László csendesen elrendezte a faszenet, alágyújtóst tett bele, és megszokott mozdulattal legyezővel szította a tüzet. Halk pattogás hallatszott, és a lángok felcsaptak, élénkvörösre festve a parazsat. Minden lépése, a parázs elrendezésétől, a hőmérséklet szabályozásáig, precíz és kapkodásmentes volt. Bár szűkszavú volt, minden mozdulata kecses volt, mint egy műalkotás. Ezen a napon Szabó László háromféle cigánypecsenyét készített, a klasszikus fokhagymás cigánypecsenye kakastaré szalonnával, a klasszikus recept, ahol a hús omlós és szaftos lesz, enyhe fűszeres aromával. Egy paprikás, vörösboros pácban érlelt változat, amely mélyebb ízt és csodás színt adott, és végül egy gombás mártással tálalt változat, amely a különleges szószt ötvözte a sült hússal, hogy megfeleljen a külföldiek ízlésének. Ez volt a fő aduásza. De a kritika a stúdióban nem csillapodott. Komolyan. Ez úgy néz ki, mint egy bódé a vásárban. Aranyos, persze, de... Bár ezt viccnek szánták, a szavakban egyértelműen megvetés érződött. A stúdió félhomályba borult, és a nagy képernyőn egy videóklip kezdődött a magyarországi piaci étkezési kultúráról. A képernyőn a nyüzsgő Budapest, a nagyvásárcsarnok környéke jelent meg. A magas irodaházak között az utcai árusok bódéinak fényei világítottak. Öltönyös irodai dolgozók jöttek ki a metróból, és siettek hazafelé. A cigánypecsenye és más ételek illata elérte az orrukat, közelebb csábítva őket. A felvételek, ahol csoportokba verődve eszik a pecsenyét egy pohár hideg sörrel vagy fröccsel, mindennapinak tűnhettek, de ez a pihenés pillanata és a magyar városi kultúra része volt. A kamera közelebb ment az egyik bódéhoz, megmutatva a pecsenyesütő koncentrált arcát. Kezei ügyesen forgatták a hússzeleteket a forró rostélyon, hallatszott a sülő hús sercegése, felszállt az illatos füst, mindez mintha kiszakadt volna az idő áramlásából. De a külföldi stúdióban ülő emberek számára ez az érzelmekkel teli világ távolinak tűnt a valóságtól. Amikor a kép váltott, és a képernyőn Szabó László jelent meg egy hatalmas húsvillával a kezében, a nézők reakciója még egyértelműbb lett. Mi ez? Olyan, mintha egy babaházi konyhában sütnének. Ezek a szavak hangos nevetést váltottak ki a stúdióban. A vendégek csatlakoztak. Nézzétek, ott van az a zsíros szalonna is a tetején. Ez lustaságból van. Néhányan még azt is mondták, ha nekem ilyet szolgálnának fel az első randin, elsírnám magam. A francia húsételek esetében a méret a lényeg. A sült libának egésznek kell lennie, a sült csirkecomboknak hegyekben kell állniuk a tányéron, a barbecue-nak vastag hússzeletnek kell lennie bőséges szósszal. A gazdag íz, a nagy mennyiség és a vonzó megjelenés. Ezek a konyhájuk normái. A magyar cigánypecsenye viszont az egyszerűség művészete. Hogyan lehet a legjobban kihozni az alapanyagok ízét? Mikor lesz a hús a leglédúsabb? Milyen fűszereket válasszunk? Mindez finom tapasztalatból születik. De ez a kifinomultság ízetlennek és unalmasnak tűnt a franciák szemében, akik a nagysághoz és a pompához szoktak. Ebben a pillanatban a kamera ismét Szabó Lászlóra fókuszált, az emberre, aki csendesen és koncentráltan végezte a munkáját. A háta, ahogy a grill fölé hajolt, teljes közönyt fejezett ki a körülötte lévő nevetés és szavak iránt. A testtartásában volt valami vonzó erő. Hát ő menő, bár a stúdióban a legtöbben még mindig nevettek, halk suttogás hallatszott. A videóklip befejezése után elkezdődött az igazi show. A sült liba, a francia konyha királya következett. A hatalmas, aranybarna libát lassan a színpad közepére vitték. A bőre, tökéletesen átcsülve, csillogott a reflektorok fényében. Amikor a kés hozzáért, a húsból kicsordult a lé, azonnal magára vonva minden tekintetet.
Taps és lelkes felkiáltások hallatszottak. Az egyik vendég fogott egy combot, jóízűen beleharapott, és elégedetten bólintott. A többi vendég követte a példáját. A rozmaring, a fokhagyma és a fűszerek illata betöltötte a stúdiót. A franciák számára a sült liba nem csupán étel volt, hanem egy generációkon át öröklődő emlék és büszkeség. Ebben a hangulatban az egyik vendég elviccelődött. Az a 3 szelet pecsenye illata valószínűleg nem ér fel ennek, az egy darabnak az illatával. Szavai újabb nevetésvihart váltottak ki. A stúdiót a felsőbbrendűség érzése töltötte be. A cigánypecsenyét egy kellék szerepére degradálták. Miután a libás rész véget ért, a stáb félrehúzta a színpad oldalán lévő függönyt. Onnan enyhe füst és egy olyan illat áradt, ami a nézőket arra késztette, hogy a mélyére nézzenek. Ott állt Szabó László. Nyugodt volt és a munkájára koncentrált. A bepácolt hússzeletek szépen el voltak rendezve, a klasszikus fokhagymás, a vörösboros és a gombás mártáshoz való. Minden egyszerű volt, de az alapanyagok ízére való odafigyelésről árulkodott. De a szkepticizmus még mindig a levegőben lógott. Most komolyan itt fogja ezt sütni. Büdös lesz tőle minden ruhánk, hallatszott egy morgás. De Szabó László nem figyelt rá. Óvatosan feltette az első hússzeletet a grillre. Amint a hús sercegése felhangzott a parázson, enyhe feszültség futott végig a stúdión. Fehér füst szállt fel, és az illat lassan terjedni kezdett. A forró parázsra csöpögő sertéssír illata, keveredve a megpirult fűszerek aromájával, meglepően édes és emlékeket idéző volt. Azoknak az arca, akik nevettek, kezdett megváltozni. Jó illat, mondta Pierre meglepett arccal. A mellette ülő vendég beleszagolt a levegőbe, és így válaszolt, nem rossz. Szabó László továbbra is ügyesen forgatta a hússzeleteket. A ritmus, a legyező használata, a kenegetés, minden tökéletes volt, mint egy művészeti alkotás. Észrevétlenül minden tekintet rá szegeződött. Bár dicséret még nem hangzott el, a stúdió légköre fokozatosan változott. Az illat jó, de a lényeg az íz, motyogta valaki, mintha ez lenne az utolsó védelmi vonal. Elsőként a klasszikus, fokhagymás cigánypecsenye készült el. Mindegyik vendégnek felszolgálták. A húsból felszálló forró gőz enyhén elmosta a reflektorok fényét. A vendégek hitetlenkedő arckifejezéssel vették el a tányérokat. De amint az első falat a szájukba került, a stúdió légköre drasztikusan megváltozott. Az első dolog, ami eltűnt, a zaj volt. A hangzavart csend váltotta fel. A műsorvezető arca megmerevedett, de ez nem értetlenség volt, hanem sok az íztől, amely minden várakozást felülmúlt. A csend elterjedt a stúdióban. A többi résztvevő, akik megkóstolták a pecsenyét, szintén megdermedtek. Ropogós kéreg kívül, és a legomlósabb hús belül. A sertéshús édessége tökéletesen harmonizált a fűszerek ízével. A faszén illata az orrukban maradt. Ez egy egyszerű, de felejthetetlen íz volt. Amit korábban kigúnyoltak az egyszerűsége miatt, most tökéletes fogásnak tűnt. A gazdag íz, a kiváló sütési technika és a közvetlenség, mindez azonnal vonzóvá tette a cigánypecsenyét. A grillen már a vörösboros pácban érlelt hús sült. Egy teljesen más aroma csapta meg az orrukat. Amikor megkóstolták, a puha hús és a borospaprikás aroma tökéletesen összeolvadt, összetett és izgalmas ízt hagyva a szájukban. Ez a második falat még jobban kitágította a horizontjukat. Minden tekintet Szabó László kezére szegeződött. A sütés, a forgatás, a kenegetés, a legyezés, minden lépés nem csupán ételkészítés volt, hanem művészet. És a csendes koncentrációja mély benyomást tett a nézőkre. A cigánypecsenye, amelyet korábban megvetettek, most tisztelettel fogadták. Végül a döntőfogás, a gombás mártással tálalt változat, került a grillre. Az aranybarnára sült hússzeleteket krémes gombamártással öntötték le, amely gőzölgött és buborékozott, hang és vizuális hatást keltve.
Az édes sós aroma betöltötte a stúdiót. Az ízetlen pecsenye képe teljesen eltűnt. Amikor a gombás pecsenyét felszolgálták, a vendégek már más érzéssel vették el. Nem volt nevetés, csak csend és koncentrált kóstolás. Amint megkóstolták, valakinek a szemöldöke akaratlanul is összerándult. A mártás krémessége, a hús gazdagsága és a puha textúra tökéletesen feloldódott a szájukban. A szaftos hús betöltötte a szájüreget, soha nem tapasztalt élvezetet nyújtva. Ez a finomság nem az erősségből, hanem az íz mélységéből fakadt. Ez egy olyan filozófia volt, amely gyökeresen különbözött az amerikai gyorséttermi kultúrától. Ez egy gondosan felépített ízutazás volt. A fokhagymás pecsenye egy felfedezés volt, a vörösboros egy horizontágítás, a gombás pedig egy lenyűgöző finálé. Ez egy tökéletes teljes fogás egy szelet húsban volt. Kérhetek még? Tört ki valakiből, és senki sem tiltakozott. Egyöntetű taps hallatszott. Ez nem csupán az íz dicsérete volt, hanem tiszteletadás az alapanyagoknak, csodálat a mesterségnek és benyomás egy igazi találkozásról. A kis szelet húst végre elismerték, kultúraként és a konyhaművészet lelkeként. Amikor a füst eloszlott, Szabó László letette az utolsó hússzeletet, kilépett a grill mögül, kiegyenesedett és mélyen meghajolt. A taps eleinte halk, fokozatosan erősödött, mennydörgő hullámmá válva, amely végig söpört a stúdión. A nézők felálltak a helyükről, és tovább tapsoltak. Pierre komoly arccal vette a mikrofont. Lassan megszólalt. Az elején én magam mondtam, hogy a cigánypecsenye egyszerűnek tűnik. Most szégyellem magam ezekért a szavakért. Ismét meleg taps hallatszott. És ebben a pillanatban Szabó László először szólalt meg. A hangja mély és nyugodt volt. A cigánypecsenye talán egy egyszerű étel, nem fényűző és nem hivalkodó. De az idő és a lélek, amit egyetlen szelet húsba fektetünk, semmivel sem kevesebb, mint bármely más ételben. Hozzátette, a jövő héten a tanítványom nyit egy büfékocsit Párizsban, ahol cigánypecsenyét árul. Ha lesz rá lehetőség, szeretném, ha mindannyian megkóstolnák. Az izgalom elterjedt a stúdióban. A képernyőn megjelentek az információk a büfékocsiról. Azt hittem, ez csak egy szórakoztató műsor, de nem. Ma megváltoztatta a gondolkodásmódomat, mondta az egyik vendég. Pierre a kamerába nézett, és a nézőkhöz szólt, eleinte semmit sem vártam. De egyetlen étellel való találkozás megváltoztathatja a világról alkotott képünket. Ma ezt a saját bőrömön tapasztaltam meg. Néhány nappal a műsoradásba kerülése után, reggel 7 órakor Párizsban, a hűvös idő ellenére egy büfékocsi előtt hosszú és csendes sor állt. A cégéren latin betűkkel ez állt, cigánypecsenye, és Szabó László szigorú arcú fotója lógott rajta. A grillnél álló fiatalember Péter volt, Szabó László tanítványa. Bár kissé idegesnek tűnt, a tekintete tele volt elszántsággal. A közösségi médiában a cigánypecsenye forradalom és a magyar ízek pársban hashtagek óriási népszerűségre tettek szert. Az emberek, akik látták a műsort, eljöttek, hogy személyesen is megkóstolják a legendás ízt. Amikor a büfékocsi hivatalosan megnyílt, Péter csendesen, de teljes odaadással kezdte sütni a pecsenyét. Aznap a menüben háromféle volt, akárcsak a műsorban. Fokhagymás, vörösboros és gombás. Minden pillanatok alatt elfogyott. Ugyanakkor az interneten viták robbantak ki a savanyúság pártiak és a szósz nélküliek között. Az igazi magyar cigánypecsenyét sok fokhagymával és savanyúsággal kell enni. Úgy az igazi. Nem igaz. Szósz nélkül kell lenni, hogy az igazi húsízt érezzük. Ezek a viták nem megosztották az embereket, hanem éppen ellenkezőleg, felkeltették a kíváncsiságukat, egyre több látogatót vonzva a büfékocsihoz. Egyetlen büfékocsival kezdődve, a cigánypecsenye népszerűségi hulláma végig söpört egész Franciaországon. A nagy szupermarketek külön részlegeket kezdtek kialakítani a magyar pecsenyének, bepácolt húst és savanyúságokat árulva.
A közösségi média tele volt fotókkal emberekről, akik otthon készítenek cigánypecsenyét. Párizsban elkezdtek nyílni elit éttermek, amelyek cigánypecsenyére szakosodtak, néhányuk még Michelin csillagot is kapott. Az egyszerű szelet hús, amelyen egykor nevettek, behatolt a francia otthonokba és gasztronómiai kultúrába. Bebizonyította, hogy egy egyszerű étel is óriási benyomást tehet és megváltoztathatja a világot. A cigánypecsenye sikertörténete nem korlátozódott Franciaországra. A Péter sikerének híre Magyarországra is eljutott. Egy kis budapesti pecsenyesütőben Szabó László továbbra is a forró grill mellett állt, nyugodtan forgatva a hússzeleteket, mint minden nap. A sor a bódéja előtt hosszabb lett. Sokan nem csak a pecsenyéért jöttek, hanem hogy élőben lássák a mestert, aki a franciaországi pecsenyeforradalom mögött állt. Néhányan okos telefonjukon mutogatták Szabó Lászlónak a híreket Péter párizsi étterméről, amelyet az egyik legjobb, kötelezően kipróbálandó street food helynek ismertek el. Szabó László enyhe mosollyal, a szája sarkában nézte ezeket a fotókat. Nem mondott semmit, csak egy hal köszönöm, és újra a grillen lévő pecsenyéhez fordult. Számára a dicséret vagy a külföldi hírnév nem volt olyan fontos, mint a pecsenye, ami hamarosan elkészül, hogy odaadja a sorban türelmesen várakozó vevőnek. Szabó László filozófiája mindig is egyszerű és világos volt. Az étel szíve nem a nagyságban és a pompában rejlik, hanem minden apró részletre való odafigyelésben. Így tanította Pétert is. A parázsnak elég forrónak kell lennie, a húsnak minőséginek, a fűszereknek mértékkel, és a legfontosabb, a szakács lelkének. Ugyanakkor Franciaországban a cigánypecsenye kultúrája mélyen gyökeret vert a mindennapi életben. Pierre, a híres műsorvezetője, eljött Péter párizsi büfékocsijához. Beállt a sorba, mint egy átlagos látogató, és amikor sorra került, 3 adag pecsenyét rendelt, mint azon a napon a stúdióban. Péter felismerte őt, de csak udvariasan bólintott üdvözlésképpen, és tovább koncentráltan sütötte a pecsenyét, minden részletre odafigyelve. Pierre csendben ette a pecsenyét a nagyváros zajában. Az ismerős íz felidézte az aznapi emlékeket. Eszébe jutott Szabó László elszánt tekintete, és teljesen megértette, hogy amit kóstolt, az nem csak egy egyszerű pecsenye volt, hanem egy mester egész életen át felhalmozott lelke. A kis pecsenye története fontos leckét tanított sok embernek. Ez nem egy csata volt a magyar cigánypecsenye és a francia liba között. És nem egy verseny, hogy kinek a kulináris kultúrája jobb. Ez annak a bizonyítéka volt, hogy az igazi érték az egyszerűségben rejlik, és egy másik kultúra megértése egyetlen falatétellel kezdődhet. Ma a grillről felszálló illatos füst nem csupán egy finom ételjele. A kulturális csere szimbólumává vált, és emlékeztet arra, hogy néha a szemünkben legátlagosabb dolog lehet a legkülönlegesebb mások számára. Az egyszerű szelet hús, amelyet egykor figyelmen kívül hagytak, most teljesítette a küldetését. Nem mint győztes, hanem mint egy híd, amely összekötötte az emberek szívét a világ két különböző pontján.